ez most egy új videó, amiben bujócskázni fogok. Most el is kezdek számolni, és addig meg elbújj azzal, akivel játszok. Ezt titokban kell tartanom persze. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3. Oké, elszámoltam. Aki bújj, aki nem, megyek. Megkeresem ezt az emberkét. Jó, kezdve, hogy elestem. Nézzetek, körül piros pólós, Nike pólóban van. Kell őt találnunk. Erre lehet. Hát innen még nem nagyon látszik, de elég esélyesek. Mint látjátok, a maszkom az jól el van repedve. Hát, jó nagy párigban vagyok, mint láthatjátok. Ám biztos, hogy el fogom találni. Menjünk végig itt. Minden lesekedjünk. Oké. Tudok valakit? Ó, észrevettünk valakit. Most jól el kell kapnunk. Gyorsan sikerülni fog. Azért vagy, hogy sok a piros autó itt erre. De hát igen, megkeressük. Ezután majd egy újabb menet következik, ahol már én leszek az, aki el fog bújni. Hát igen. Futás is keressük meg. Észrelődjetek, addig nekem. Nem látjuk sehol. Hát ez kicsi gáz. Most szitu. Hát igen. Sehol sem látom. Piros Nike póló van rajta. Még ő a bújás mestere, aki is megkeressük. Segítséget is kérhetnék valakitől, de ezért nem vagyok sajó. Úgy próbálom vele megtalálni. Tényleg meg is találjuk. Hát igen. Néha, amikor nem engem veszek el, akkor nem veszem a maszkot, mert kicsit idegesítő így. Találom. Remélhetőleg minél előbb meg lesz a mi kis barátocskám. Hát ja, ott fut. Nekem a kis piros Nike pólós barátunk, és elkaptuk, igen! Hát köszönöm, hogy figyeltetek, iratkozzatok föl, lájkoljátok a videót, sziasztok!